Keres, ott, keres. Gyere. Keres a kutya. Ókos, ott az, keresd. Keresd, Szamóca. Keresd. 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 Na hol van? Hol van? Hol a szimat? Hol a szimat? Gyere, keresd. Hol a szimat, Szamóca? Keresd meg. Keresd meg gyorsan. Okos kutya, keresd. Keres a kutya. Ókos. Ókos kutya. Gyere, gyere. Keres, Szamóca. Keresd meg. Azaz, keresd, keresd, keresd. Gyere, gyere. Hol van? Ott keresd meg. Keresd meg. Keresd. Gyere. Ókos, jó, gyere. Gyere. Keresd, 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 keresd. Keres a kutya. Keres a kutya. Keresd, Szamóca. Hol van? Hol van? Keresd. Keresd meg. Na, keresd. Szimat. Hol? Keresd. Keres a kutya. Na, hol van, Szamóca? Keresd meg. Keresd meg. Keresd meg. Ott keresd. Keresd, Szamóca. Szamóca. Keresd. Hol van? Gyere. Gyere, keresd. Keres a kutya. Keres a kutya. Ókos kutya. Jó kutya. Jó van. Ókos vagy. Ókos vagy, Szamóca. Ókos kutya. Ókos kutyos. Ókos kutya. Jó kutya. Jó van. Jó van. Fújj!